Sziasztok! Ez a videó arról fog szólni, hogy könnyítsük meg az életünket tört vonalú házak szerkesztésénél. Tehát azt a szerkesztési metódust, ami alapján a legkönnyebben szerkeszthetünk egy bármilyen tört vonalú épületet. Célszerű az épületet úgy felvenni, hogy a legjellemzőbb iránya párhuzamos és merőleges legyen a munkaterünkkel, de nyilván a tört vonalúság miatt lesznek olyan helyzetek, ahol ez nem lehetséges. Ugye olyan helyen könnyű szerkesztenünk, ami merőleges és párhuzamos, viszont elkerülhetetlen, hogy a szerkesztési pontatlanság adódik tört vonalúság esetén. Ezt legkönnyebben itt alul a tájolásnál tudjuk definiálni. Ez azt csinálja, hogy a munkaterünket forgatja el, mint hogyha a papírt elforgatnánk az asztalon. Ezt meg tudjuk adni fok szerint, numerikusan, illetve grafikusan is. Most próbáljuk ki a grafikust. Felveszünk egy síkot, amit egyenesen szeretnénk látni, és elforgatjuk. Tehát most, mintha a papírt forgatnánk el az asztalon, elforgattuk a munkaterünket. Így ugye nyilván tudjunk ugyanúgy merőlegesen és párhuzamosan szerkeszteni. Az a célszerű, hogyha mindig merőlegesen és párhuzamosan, ahogy csak tudunk, szerkesztünk, majd visszaforgatva 0-0-ra visszaforgatjuk a papírt a rendes kerékvágásba. És nagyon ügyeljünk, hogy mindig csak innen mentsünk nézetet, és rakjuk tárlapra, amikor 0-0-án van, mert egyéb iránt össze tud labajodni. Köszi a figyelmet, iratkozzatok fel a csatornára!